Jó. Elmegy a picsába, egész szét fog a szakítani. Azért meg a kerék, hogy tekerd ki a kormányt jobbra. Nagyon picit jobbra kell a Jobbra kormány. tekerd ki a kormányt. Jó, jó. Látom, hogy nem jó áll a kerék. Mehet. Kötéltől arrébb kell állni. Persze, visszahúzza a kormányt. Persze. Abba lehet korrigálni. Láttam, hogy a kerék már majdnem egyenest áll, akkor nem jó. Eddig sem volt baj, csak arra kellett figyelni. Nagyon fönt van a rugó. Nagyon fönt van a izé. Ennyi. Visszahúzta a kormányt egyenesre, tehát nem erre állt. Te ügyes